Sziasztok! Lakóautóépítésünk folytatódik, de először is szeretnénk megfagyni, vagy kiolvadni. És köszönetet mondani az 1000 feliratkozónak. Nagyon köszönjük, fantasztikusak voltok, és nagyon hálásak vagyunk. Ha eddig nem tetted meg, kérlek, iratkozz fel a csatornánkra, hogy minél több legyen. Most a 2000 az a cél, ugye? A 2000. Szerintem először az 1100. Oké, akkor az 1100. Köszönjük! Továbbra is építjük a lakóautónkat. A mai videóban megmutatjuk, hogy hogyan fejeztük be a belső burkolatot, illetve a videó végén néhány jó tanácsot is adunk majd, amit megtanultunk itt menet közben, és reméljük hasznos lesz számotokra is. Tartsatok velünk! Amit tudni kell boxiról, hogy kevés a derékszög benne, úgyhogy egészen sokat kellett mérni, hogy pontosan felillesszük ezeket az elemeket. Illetve mi azt a módszert választottuk, hogy az összes illesztés az a szekrények mögött lesz, takarásban, tehát nem fog látszani. Ezért nem is adtunk neki akkora nagy jelentőséget, hogy mindenhol milliméter pontosan illeszkedjen. Biztos nagyon sokan meg tudjátok csinálni tökéletesen, mi kezdőként nagyon örültünk neki, hogy az illesztések nagyjából jók lettek, és nem foglalkoztunk azokkal a kisebb milliméterekkel, de már is mutatom, hogy hogyan készült. Még a legelején készítettünk egy sablont a kerékről, amit már többször is használtunk, illetve most is azt fogjuk felhasználni, hogy kivágjuk a megfelelő ívet. A számmal sikerül nem kidobni. Szuper lett. Hát hiába azért látszik, hogy nem ma kezdtem már én ezt. Nagyon jó. Ezt csináltuk már a múlt héten is mi, amihez ezt hozzáfogatjuk. Nem csak itt akarom megfogadni, hanem keresztbe is. Kivágjuk a párnafákat itt a természet lágy ölén. Igazi sűrű erdő, gyönyörű. Zámpadogó esőben várom a járatot. Aztán vannak ilyen kényszerpihenőink, amikor szakad az eső, úgyhogy nem is nagyon látszik a videóba. Úgyhogy meg kell várnunk. Egy kis kényszerpihenő az esőben, bár az ablakunkon lehet látszik. Itt az ablakunkon, ahogy folyik a víz. Ja, van fény egyáltalán? Van valamennyi. Lámpát vettünk. Mert most már eljött az az idő, hogy csak ilyen tóger fényviszonyok vannak, még világos nappal is, nem annyira világos a nappal. Raktunk fel ide párnafát, mert azért elég hosszú ide a végére, meg azért kellett, mert ugye itt kell végig az elem, sajnos nem ér el teljes a végéig, hogy ide hozzáfogatná, úgyhogy ide fogjuk fogatni. Ezt itt, nem ezt itt, hanem ezt itt. Jövök. Ezt itt nem fogadjuk ide, nem hiszem, hogy időre neki. Van némi ötleted? Csak tapogatod. Hát először felraktuk a fehér fal elemet, hogy kimérjük alul, a párnafákon bejelöljük, és így tudjuk meg pontosan annak a tartó párnafának a helyét, ahova illesztjük majd a két elemet, hogy biztosan, pontosan ott legyen, ahol mi szeretnénk. Eddig is nagyjából így csináltuk, csak volt, amikor utólag sikerült ezt, de úgy látom, most kell még egy kéz Andrisnak, úgyhogy jövök megtartani. Jó lenne egy másikja. Oké. És akkor én itt tartom. Aho meno. Szuper fantasztikus. Szuper lett? Olyan egyenes, mint egy kígyó, amikor fel van tekeredve. Nem, szerintem ez elég egyenes. Jó lett, de nekünk ez az elem kell. Elem. Hol tartunk most? Ez a falelem, ez fent van, be van csavarozva, és most az alsót kivágtuk. Azt tudjuk, hogy a hossza 202 cm, és szükségünk lesz újra a sablonra, ami a keréknek az ívét adja ki, azt átrajzoljuk, és berakjuk a legalsó elemet. Ezt az oldalt ugyanis egyben terveztük megcsinálni.
Vagyis 2-ben. Úgy értem, hogy nincs lehetősége, hogy a falnak a jobb vagy bal oldala, vagy hol vagyunk egyáltalán. Itt vagyunk boxiba. Tehát 2 részből fog állni, és most jön a sablon, berajzoljuk, kivágjuk, és mehet fel a falra. Most jön a sablon. Úgy gondoljuk, ugye? Aztán majd kiderül, hogyha beborul. Van majd mindegy, de azért mégsem mindegy. Lehet, hogy így lesz jobb. Onnan fog kezdődni. Igen. Igen. Meg azt is tudjuk, hogy a faltól megmérjük, hogy hány centire van, nem? Ja. Meg itt is be kell jelölni, add ide, hogy itt hol kell lennie. Mert itt meg... Ja, itt fog kezdődni. Azt mondta Andris, hogy a víztartály mögötti rész a kutyát sem fogja érdekelni, és soha többé nem látjuk, úgyhogy nyugodtan vághatom én. Nem ezt mondtad? Hát így akár van, de most... elrontom, akár nem, teljesen jó lesz, úgyhogy megkaptam a lehetőséget, hogy fűrészeljek. Olyan szép ívet vágtam. Ó, de csúnya lett. Na mindegy. Hát nem lett az igazi, de majd még gyakorlom. És készen vagyok, és nagyon büszke vagyok, mert nézzétek meg, ez az ív, ez gyönyörűséges lett. Ez volt a második. Az első ív, abban van egy pukli, de az is csak azért, és ez most nem kifogás, hanem magyarázat, mert ceruzával rajzoltuk be, és ugye már itt az esti fényben csak világít a ceruza, és nem láttam, hogy hol kell vágnom, de most hoztam tollat, úgyhogy a következő jó lesz. És most ugrik a hajam a vízbe, hogy egyáltalán jó a méret. És jó? Majdnem? Hát úgy néz ki, hogy jó, na? Mi az, hogy majdnem? Hát mindenhol illeszkedik. És tökéletes, ha? Hát Nyufi, nagyon ügyesen tudsz vágni, meg mérni is, szerintem. Ugye? Hát nagyon szuper. Csak itt nem lett kivérve rendesen ez itt. Ennek az volt a története, hogy tudtuk, hogy 143, de valahogy mégse tudtuk, hogy nem foglalkoztunk vele, hanem biztos majd lefelé jövet jó lesz, de nem lett jó. De itt 143, itt már jó. Nem baj, mert nem fog látszani, majd teszek oda egy másik ilyen kis darabot. Ja. És látod, így lesz szépen. A mennyezetnek egy pontja lesz, ahol az illesztés látszani fog, méghozzá itt középen, az ajtó előtt, vagy a 2 szekrény között. Ez a rész itt. Úgyhogy gondolkoztunk egy kicsit, hogy csináljuk. Először akartunk párnafát tenni ide mögé is, de arra jutottunk, hogy tartani tartja, ha itt rendesen hozzá csavarozzuk, és középre pedig vettünk egy elemet, ahol a 2 mennyezeti részt össze tudjuk illeszteni, és eltakarja a hiányosságokat, amik a vágás során keletkeztek, ha nem lettek volna egészen pontosak. Már is megmutatom, hogy melyik az az elem, tehát ide fogjuk felrakni. Az egy fürdőszobai boltba vettük meg, 2 oldalt be lehet illeszteni, 2 oldalt, a 2 elemet. Na hol van? A 140. Hát valahol itt. Ja, csak így szemre? Jó, hát de most mit tudok csinálni, rajzoljak rá? Nem, francokat, csak vágjad. Minek rajzolnánk ki bármit is? Nem jó így? Volt már jobb. Volt már jobb? Aha. Nézzük. Lássuk a medvét. Nincs medve. Oda fog felkerülni. Mint az itt maga, nem? Aha. De azt tudod, hogy fordítva raktuk most fel? Dehogy is, ezt kérdeztem meg bátyát, hogy melyiket kell kívülre, és azt mondta, hogy hát a kicsit. A kicsit? Nem a nagyot? Nem a nagyot. Hát ez itt olyan hamar lepattal róla, hogy... Dehogy pattal le róla, hát nem az a lényege. Össze kell majd ragasztani. A téged kell összeragasztani. Az első felvonásból úgy gondoltuk, hogy csavarozni fogjuk, de aztán rájöttünk, hogy akkor nem megy bele a másik elem, úgyhogy fogjuk és odaragasztjuk, meggorillázzuk. Hát majd ki tudja, hogy mi történik itt. Meglátjuk, mennyire működik a gorilla ebben az esetben. Szerintem már kezd hideg lenni gorillának is. Mehet fel? Várjál, már a gorillát leteszek. Ebből a gorillát. És mire nem jó, ez a kis
pici. Mi ennek a neve? Nem tudom, ura csiptető. Mire nem jó ez a kis pici csiptető, amit rendeltünk? Ami kis Barbie méretbe jött meg. Most tökéletes méret. Most. Igen. Most igazából használt Most veszünk. erre van szükségünk. Lehet, hogy soha többet életünkben, de most. A terv a továbbiakra. Az utolsó részt egybe szeretnénk felrakni, ugye az egyik oldala az ide be fog illeszkedni, a másik oldalra pedig, mivel nem volt felső elem, amihez lehetett volna csatlakoztatni, becsavaroztuk önbehajtóval a fát. De videóhoz sikerült, mert ott meg pontjuk. De még oda beférne egy mi. Pontjuk volt ott mögötte. És ide a felsőre fog majd beilleszkedni a mennyezet, és itt szabadon marad majd ez a rész, ahol, ha bármi történik, a lámpát ki tudjuk cserélni. Bár nappal van, az ajtókat zárva kell tartani, ugyanis szakad az eső, ezért van most ilyen fényvilág nálunk, ilyen lámpafény. Amit szeretnék bemutatni itt most, hogy ahhoz, hogy tovább folytassuk a mennyezeten, fel kell, hogy rakjak ide némi elektromos vezetéket elvezető, nem is tudom, minek mondják ezt, ilyen cső, az biztos. Ilyen. Ugyanis majd itt lesz az elektromos berendezés hátul, és oda szeretnénk tovább vinni a másik oldalra. Itt meg kell, hogy majd legyen, hát itt is kell, hogy legyen elektromosság. A terv az úgy van. Lettem gyors kötözőt, de kicsinek bizonyult, úgyhogy ilyen tükörfólia ragasztással fogom megoldani ideiglenesen ezt a csőnek, ahogy itt fent lesz, felrakását, a cső megtartását, de majd a plafon úgyis ugye oda megy, és az alatt nem lesz gubanc, feltételezem. Hát, ez egy ilyen rögtönzött megoldás. Az utolsó mennyezeti elem volt talán az egyik legnehezebb, ugyanis itt kellett mindenféle irányban különböző méreteket kitalálnunk és megmérnünk és eszkábálnunk. De a lényeg, hogy az egyik oldalt ugye ebbe a símbe illeszkedik bele, így itt, így szépen. A másik oldalt pedig ehhez a párnafa mögé illeszkedik be. Így találtuk ki. A néhány extra tipp itt a videó végén. A párnafák helyét mindenképpen fotózzátok le, és mérjétek hozzá valamilyen fix helyhez, például a padlóhoz, vagy az ajtó széléhez. A tetőablaknál lévő mennyezeti elemet érdemes előre elkészíteni egy sablonból, legyen az egy kartonpapír, vagy egy vékony furnérlemez, hogy biztosra mehessünk, hogy pont a megfelelő helyen lesz a kivágás. Két elem illesztésénél mindig lehetnek kisebb-nagyobb eltérések, ezért érdemes az első elemet felrakni, és utána beilleszteni a párnafát a megfelelő helyre. Készítsetek egy sablont a kerékhez, mert többször lesz szükség rá, és sokkal egyszerűbb, mint újra és újra lemérni. Az éves elemek méréséhez használjátok a szemceruzás módszert. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, reméljük tetszett a videó, kérlek írjátok meg kommentbe, hogy nektek mi a véleményetek erről, illetve hogy hogyan lehetne még több praktikus dolgot jól csinálni, ugye? Bár ha utólag kapjuk meg az információt, az nem de a jövőre nézve, jövőre nézve lehet, hogy segít, eső után köpönyeg, eső az van itt folyamatosan. A következő videóban találkozunk, ahol szeretnénk rakni a padlót, ugye? Hát nem tudom, hogy mi lesz a folyamat, hát folyton esik az eső, most 5 percre megállt, így ki tudod tartani a kamerát, és nem zúgok bele a képbe, a vízbe egyébként. De ennyi, úgyhogy még nem találtuk ki, hogy mi 31 lesz. ma, október 1-e van, ez hónap után fog ez a videó felkerülni a YouTube-ra, tehát 2 nap múlva nem hiszem, hogy bármi változni fog. Ma 31 napja, hogy folyamatosan esik az eső. De nem 24 órában, de hogy minden nap esik az eső. És meg vagyok lőve. Meglátjuk majd. Nyufi akkorákat sóhajtozik. Igen, mert ez nem jó. Egyáltalán nem jó. Hát nem tudom, a padlót le kellene rakni. Aztán, ha letezzük a padlót, utána meg erről a kavicsos, vizes, mocskos tróger helyről kellene állandóan bemászni ide. Már vagy 5-ször kiseteltem, itt van a part is. Itt van a part is. És így néz ki a padlónk. Mert amikor belépünk, akkor minden ilyen, hozzuk a vízzel a kavicsot, meg a mindenséget, a falevelet, hát ez egyszerűen borzasztó. Hogy azt nem tudjuk, hogy lesz, de jelentkezünk a videóval, ahogy tudunk. Sziasztok!